Kós Balázs vagyok, és nézzétek az MSC TV-t. Első kérdésemet Balázshoz intézném. Hogy sikerült a felkészülés? Véleményem szerint a felkészülés remekül sikerült, a csapat 100%-on pörög, az elmúlt edzések is remekül sikerültek. Sikerült gyors játékot, szép játékot kialakítani, úgyhogy úgy gondolom, hogy 100%-osan készen állunk a pénteki megmérettetésre. Második kérdésemet Big D-hez intézem. Mit vársz a kupától? A mester 10 embert válogatott a csapatba, és úgy érzem, hogy a csapat nagyon felkészült, és reménykedem abban, hogy a dobogó legfelső fokára kerül a csapat. Egy sajnálatos hivatalos közleményben olvashattuk, hogy Krisztián kénytelen kihagyni a pénteki mérkőzéseket. Mesélnél nekünk erről a sérülésről? Így van, sajnos ki kell hagynom az elkövetkezendő tornát, mert az előző edzésen megsérültem, így a jobb ínyszalagom részlegesen elszakadt. Így a csapatorvos 3 hét kényszerpihenőre küldött, és utána 3 hét rehabilitáció vár még rám.